Szóval kisfiak, nyertek ebből Golyatáborba, ez az értek a bulia. És aki nem értette volna a kedves barátaim szavait, szóval kisgolyák, gyertek el Golyatáborba, mert ez lesz életetek legjobb bulia. Ez egy olyan emlék, amit nem tudok soha elfelejteni. Ez egy olyan emlék, amit soha nem fogtok elfelejteni. Nem vagyok részeg, így beszélek. Ő nem részeg, így beszél. Ez az élmény, ami tovább kísér az egész egyetemi évfolyamon, meg az egész egyetemi életeden. Szerintem ez a karnak egyik legnagyobb olyan eseménye, ahol tényleg közösséget építünk. Mindenkinek ajánlom, hogy jöjjenek Golyatáborba, mert tényleg hatalmas élmény, életre szóló élmény. Itt fogtok egy egységi kovácsolódni, sok embert megismertek, és akár szerelmek is tudnak itt fűződni. Akkor a buli és annyira barátszerzési lehetőség, hogy szerintem abszolút megéri eljönni. Itt nagyon fontos barátságok is szoktak szövődni, így a csapaton belül, mert ugye csapatokra vagyunk osztva. És nem is saját csapaton belül, de az egész Golyatáboron belül megmaradnak. Tehát kialakulnak olyan kapcsolatok felsővéres és alsóvéres között, ami szerintem így az egész egyetemi évekre ki fog hatni. Nagyon nagy buli, én imádtam kisgólyának lenni, és főgólyának is imádni fogok. Sok bulit megéltem, de igazából olyat, mint a Szegedi Egyetem Golyatábor, olyat még egyet sem. A Golyatábor az egyetemi évek megkezdéséről is szól. Itt alapozzátok meg majd a jövőtöket. A Golyatábor nem a kőkemény szivatásról szól. Szerintem sokkal jobb, ha nincs a Golyatáborba szivatás, inkább az, hogy segítsük a kisgólyát. Én úgy gondolom, hogy hatalmas segítség, hogyha eljöttök a Golyatáborba és ismerkedtek emberekkel, mert utána rájuk lesztek utalva. Rengeteg élmény vár titeket, koncertek, fergeteges buli, mindenféle izgalmas program. Semmiképp se hagyjátok ki, különben évekig azt hallgathatjátok a csoporttársaitoktól, hogy milyen jó volt ez. Egy szóval az, hogy család. Család. Családias hangulat buli kereteken belül. Buli. Buli. Élmény. Örök élmény. A kezdetek. Én így jellemezném a Golyatábort, mivel tényleg egy család része leszel, egy olyan társaság része leszel, akik utána nem hagynak el. Rengeteg információval gazdagodhatok a Golyatáborban. Például Neptun-tájékoztató, meg hogy hogyan kell a különböző kérvényeket benyújtani. Még a kreativitásotokat is teljesen elengedhetitek, kiterjeszthetitek. Idén törzsi, indiános, stb. Tematikánk lesz, így beöltözésre, jelmezkészítésre rengeteg lehetőségetek lesz. Szeretném, hogyha minden kisgólya úgy érezne, hogy ez nem egy verseny, hanem azért vagyunk itt, Hogy nektek jó legyen. Puszi! Puszi!